amikor csak magam vagyok. Csak én. Nincs rohanás, nincs elvárás, nincs szükség arra, hogy bárkinek megfeleljek. Csak ott vagyok a testemben, a jelen pillanatban. És ekkor rájövök, hogy valójában rengeteg mindenre lehet figyelni. Van mire figyelni. A helyes testtartásra, az irányokra, a mozdulatok pontosságára és mindenféle okosságra, amit a jóga tanít. Figyelem, hogy hogyan áll a lábam, merre néz a térdem, milyen szögben van a karom, mennyire egyenes a hátam. Próbálom megtalálni azt a pontot, ahol a testem nem küzd a helyzettel, hanem együttműködik vele. De egy idő után a figyelem valami más felé is elindul. Kifelé. Megfigyelem a hangokat körülöttem. Egy távoli autó zaját, a madarak hangját, a levelek rezdülését. Néha egészen jelentéktelennek tűnő hangok válnak fontossá. Olyan hangok, amelyek mellett máskor egyszerűen elsétálnék, most azonban helyet kapnak bennem. És közben figyelem azt is, amit érzek. Az érzések nagyon fontosak. Nem csak az számít, hogy mit csinál a testem, hanem az is, hogy mit jelez közben. Van olyan pillanat, amikor egy mozdulat könnyűnek tűnik, máskor ugyanaz a helyzet feszültséget, bizonytalanságot vagy akár ellenállást vált ki belőlem. Megfigyelem, de nem akarom azonnal megváltoztatni. Csak tudomásul veszem. Ahogy a szellő végig simítja a bőrömet, annak is jelentősége lesz. Érzem a levegő finom mozgását, a hőmérséklet változását, a bőröm apró reakcióit. Olyan, mintha a körülöttem lévő világ egy pillanatra közelebb kerülne hozzám. Aztán figyelek a légzésemre. A belégzésre. A kilégzésre. Arra, ahogy a levegő megérkezik, majd távozik. Néha mély és nyugodt, máskor kissé kapkodó vagy bizonytalan. És ahogy egyre jobban figyelek rá, úgy érzem, mintha a légzés lassan összekötné a testemet és a gondolataimat. Figyelem a szívem dobbanását. A vér áramlását bennem. Talán furcsán hangzik, de amikor igazán elcsendesedem, ezek az apró, belső történések is érzékelhetővé válnak. A test, amelyet a hétköznapokban sokszor csak használok, ilyenkor megszólal. És én végre meghallom. Érzem, ahogy az izmaim megfeszülnek, majd lassan ellazulnak. Egyik pillanatban még dolgoznak, tartanak, alkalmazkodnak, a következőben pedig elengednek. Mintha a testemnek is szüksége lenne arra, hogy időnként azt mondjam neki. Most már pihenhetsz. A jóga számomra így lassan nem csupán mozdulatok sorozata, hanem figyelem. Jelenlét. Egyfajta találkozás önmagammal. És talán ez a legérdekesebb az egészben. Nem kell hozzá különleges hely, nem kell hozzá tökéletes környezet, és nem kell minden alkalommal valami nagy felismerésnek történnie. Néha egyszerűen csak annyi történik, hogy néhány percre valóban jelen vagyok. Nem a tegnapban. Nem a holnapban. hanem itt. És amikor a végén felállok, valami megváltozik. Talán kívülről alig látható. Én mégis érzem. Mintha nem ugyanaz az ember állna fel, aki néhány perccel korábban leült. A testem könnyebbnek tűnik, a gondolataim rendezettebbek, a világ pedig egy kicsit csendesebb. Nem azért, mert körülöttem minden megváltozott, hanem azért, mert én figyeltem. Figyeltem a testemre. Figyeltem a légzésemre. Figyeltem az érzéseimre. Figyeltem arra, ami körülvesz. És talán néha ennyi is elég ahhoz, hogy egy kicsit közelebb kerüljek önmagamhoz. Amikor csak magam vagyok. Csak én. És a csendben rájövök, hogy valójában soha nem vagyok teljesen egyedül. Ott van velem a testem, a légzésem, a szívem dobbanása, a körülöttem lévő világ, és minden apró érzés, amely azt üzeni. Itt vagyok. Élek. Figyelek.